Na, szóval körülbelül ezt a hátteret szeretnénk elkészíteni, úgyhogy csapjunk is bele. Eddig az történt, hogy ez egy sima játékkártyalap. Én ezt megfestettem fehérgesszóval, hogy jobban tapadjon, tulajdonképpen elképzelhető, hogy nem is nagyon szükséges ez. Majd rádekupázsoltam maradék tépett papírokat, ezeket most én körbe fogom vágni. Ezekhez a színekhez én fogok használni egy ilyen kis babarózsaszínt, ez ilyen mangósárga, fehéret, és ez ilyen gránátalma és permana violett színeket, ezek akrilfestékek, és elképzelhető, hogy még kis feketét is. Ugye a színeket keverhetjük fehérrel össze egymással, a kettőt ki kell tapasztalni, hogy melyik szín hogyan lehet keverni a másikkal, hogy milyen színt ad. Ugye ezek már eleve kevert színek, így nem biztos, hogy olyan színek jönnek ki, amilyet mi szeretnénk, de ez nem jelenti azt, hogy azok a színek nem jók, csak ugye ki kell tapasztalni, hogy melyik színt hogyan lehet keverni a másikkal. Na most ez így nagyjából megvan. Ezt a réteg itt, ezzel a két színnel próbálom meg elérni. Egy keveset veszek az ujjam hegyére, kicsit le is veszek belőle, és itt szépen elkezdem csak ilyen halványan érje a felületet. Kicsit keverhetjük a sárgával is, akkor ugye teljesen más szín fog kijönni belőle. Kicsit a rózsaszínnel is. Próbálom úgy csinálni, hogy nem alapból rányomom egyből, hanem csak így egy kicsit úgy érintse a felületet az ujjam hegyéről, és utána az ujjam többi részével pedig megpróbálom elkenni egyből. Na, most amikor ez megvan, akkor itt a széleire fogjuk fölvinni ezt a sötétebb színt. Ezt viszont már nem az ujjammal fogom csinálni, hanem milyen szivacsok. Ez sima, vettem a Marséba ilyen fürdőszoba szivacsot, és abból szoktam vagdosni. Na most fogjuk ezt a szépséges kis gránátalma színt, és ilyen szépen kis körkörös mozdulatokkal
elkezdjük felvinni a szélére. Nem baj, hogyha csak halványan fogja meg, mert igazából nekem most az a célom, hogy ilyen kis átmenetet hozzak létre, ami tényleg nem durva átmenet, hogy eddig ez a szín onnantól meg az, hanem úgy szépen egymásba próbálom simítani a színeket. Ezáltal van az, hogy ugye, ha megnézzük, igazából nem sok festék van a szivacson, és itt tényleg csak ilyen kis nüanszos átmenetet tudunk így létrehozni, tehát a szivacs az teljesen száraz, csak annyira nedves, amennyire a festék, és ugye ahogy egy kicsit úgy dörzsöljük a festéket róla, így tényleg szinte egészen száraz lesz, amivel szépen csak ilyen kis felhősen be tudjuk színezni a szélét a kártyának. Ugye itt is látszik, hogy ez a gránátalma szín teljesen más színt ad a sárgán, mint a rózsaszínen. Most amikor úgy nagyjából megvan szépen körbe színeztük ezt az egészet, akkor viszont belemártom a szivacsot a festékbe, és nem dörzsölöm ki belőle, és itt szépen ilyen kis ütögető mozdulatokkal elkezdem a szélét megütögetni. Ugye ez megint azt fogja eredményezni, hogy ahol eddig szépen rákentük körkörösen, az olyan átmenetet képez, és így a szélére pedig sokkal több festék kerül, ugye sokkal nagyobb, vastagabb rétegbe, és így ugyanaz a szín végül is saját maga átmenetét képezi. Ugye ennél a résznél már nem lényeg, hogyha túl sok festék kerül a szivacsra, mert végül is nekem nagyon tetszik, amikor így ilyen kis random színezés, basszus. Ilyen kis random színezéssel sokkal egyik helyen sokkal több, másik helyen kevesebb, mert itt tényleg ilyen kis grunge-os felület jön létre, mind a szélén is. Na most, amikor ez megvan, én még egy picit besötétítem, csak tényleg a leges legszélét feketével. Ugye nem mosom ki az a szivacsot, ugyanazzal a szivacsal fogom csinálni, mint a gránátalmát. És itt már nem nyomom rá nagyon, hogy tényleg csak a szélének az élét egy kicsit besötétítse még jobban. De látjuk, hogy ez is úgy megerősíti igazából a gránátalmának, meg a feketének így együtt, tényleg olyan, mintha ez is úgy benne lenne a színátmenetbe. Itt tartunk jelenleg, hogy nagyjából ugyanazok a színek. Most az fog következni, hogy láthatjuk itt, hogy itt vannak mindenféle kis pöttyök, meg kis folyások. Ugye, amik itt maradtak festékek, azokat fogom kicsit felvizezni, hogy folyékonyabb legyen, és csöpögtetni, pöttyözni fogok rá. Ugye, amikor szárad a kis csöpecske, akkor kívülről kezd el száradni, így, hogyha szépen óvatosan beletörölünk, akkor ott marad a helye, viszont
nem fog látszani teljesen a pötty. Ugye látszik itt, ugyan szépen kiszedte a közepét. Ugye azt, hogy milyen csöppek lesznek, azt tényleg ki kell tapasztalni, mert másféle csöppet ad az ecset, másfélét a fogkefe, úgyhogy ez tényleg rajtunk múlik, hogy kísérletezzünk. Ugye láttuk azt, hogy az ecset az ilyen kis elszórt nagyobb pöttyöket csinál, viszont a fogkefével ilyen kis pici kis pöttyöket tudunk csinálni. Én nagyon szeretem ezt a technikát, amikor rozsdás felületeket csinálunk, mert olyan jó kis felületeket lehet vele létrehozni, mint hogyha tényleg rozsda enné a felületünket. Amit még tudunk tenni, hogy érdekesebb felületet csináljunk, az az, hogy amikor így fel van a festékünk fel van vizezve, akkor kicsit elmázgáljuk, ugye ez ilyen kis átlátszó réteget fog adni az alkotáson. Egymásba is keverhetjük. És olyan szépen, ugye megnézzük, hogy itt ilyen kis sárgás, akkor fogom, és remélem nem rontom el. Fogom, és így rányomom egy kicsit. Ha nem tetszik, akkor vissza is tudjuk szedni. Vagy pedig kicsit föl, és el is kelhetjük a kezünkkel. És ugye mivel fel van vizezve, így szépen végig tudjuk folyatni a papíron is. Ugye a végére még egy picit a feketével meg fogom tunkolni a szélét is, mert ugye a mostani dolog az kicsit elvette a feketének a színét. Ugye ez a kész mű. Itt halvány nyomokban azért lehet látni az alsó rész, azért tesz valamit hozzá a végeredményhez, még ha nem is nagyon látszik. Ezen azért jobban látszik. Ez ugye ez esetleges, hogy fog sikerülni a végén, mert szerintem ezt úgy igazából nem lehet kiszámolni ennél a stílusnál, hogy legalábbis nekem nem szokott sikerülni. Na. Ugye az alapunk készen van, most hogyha ATC kártyát csinálunk, akkor bármilyen technikával ragaszgathatunk rá alakot, feliratot, ha akarunk, még nyomdázhatunk rá, vagy stencilezhetünk, vagy mit tudom én, ez tényleg csak tőlünk függ, úgyhogy ennyi volt az alap festése. Sziasztok!